Szobrok, kisplasztikák, érmek, tradicionális szellemiség, figuratív kompozíciók. Nagy Géza szobrászművész posztumusz kiállítását október 26-án a Rákoscsabai Könyvtárban nyitották meg. A tárlatot a művész fia, Kézdi Nagy Géza kulturális antropológus, régész hívta életre édesapja emlékére. A cél az volt, hogy minél sokoldalúbban mutassa be édesapja munkásságát. Következő összeállításunkban önök is közelebb kerülhetnek a szobrászművész alkotásaihoz. A kiállítás november 9-ig várja az érdeklődőket. Egy szobrászművész a bazársorról, ez az édesapja kiállításának a címe. Az itt látható anyagot ön válogatta össze, pontosan mi alapján, és mit láthatunk itt a tárlaton, mi a koncepció? Hát az volt az elképzelésem, hogy lehetőleg minél sokoldalúbban mutassam be, tehát egyrészt ő faragott nagy kőszobrokat, hát így nyilván ismerik a köztéri alkotásait, amit ide nem tudtunk csak fotóval behozni, akkor a kis plastikákat, amik általában bronzba jelennek meg, vagy a fejszobrok, és végül a plakettek, amelyek egy tárlóban láthatók történelmi személyiségekből, vagy a magyarság híres neves embereit ábrázolják. Ez volt az elképzelése. Maga a cím pedig a bazársor, ez kicsit vicces ugye az idézőjelben, ezt úgy csúfolták azt a műterem sort ott az ifjúsági park alatti területen, és hát olyan neves szobrászművészek dolgoztak ott, mint a Huszár Imre, akkor a Megyeri Barnabás, vagy a Varga Imre, tehát egy elég jó Dabóci, és hát apámnak is ott volt műterme, és én kvázi ott nőttem föl, és ismertem Metkiödön, és ismertem ezeket az embereket, úgyhogy abban szerencsés helyzetben voltam, hogy láttam az ő munkásságukat gyerekkorom óta. 1957-ben alakított műtermet a Várbazárban. Ez hogyan alakulhatott így az ő életében, hogy került oda, és mit jelentett számára ez a műterem? Hát egyrészt nagyon szerencsés volt, hogy bejutott a főiskolára, akkor még így hívták, és a Medgyessy Ferenc tanítványa volt, aki azért Magyarország egyik legnevesebb szobrászművésze. Hát utána kalandos volt az élete, mert ő a görgei zászlóaljban nem kommunista partizánként harcolt a nácik ellen, és hát emiatt gyanús lett a szovjet hadseregnek, és ezeket letartóztatták, és elvitték, és másfél évet töltött hadifogságban Oroszországban, és amikor hazajött, akkor pedig hát nem lépett be a pártba éppen ezért, úgyhogy ő nem a támogatott, hanem inkább az elnyomott művészek közé tartozott. Végül a Dabóci révén kapta a műtermet, és akkor ott dolgozott, és akkor jött egy elismerés, hiszen 1975-ben a ravennai kisplastikai világkiállításon ezüstérmet nyert, és hát akkor egyedüli kelet-európaiként, és erre nagyon büszkék vagyunk, és onnantól kezdve fölfedezték, és ma hát számtalan helyen a gyűjteményekben megtalálhatók a kisplasztikái, és külföldről jöttek a műterembe látogatni őt munka közben. Nem is kell nagyon magyarázni, hogy hogyan is kerülök egy szobrászati kiállításra, hiszen a szakdolgozatom élesen elvált már a régészet főirányától, és én érmekkel, numizmatikával kezdtem el foglalkozni, és óhatatlanul az ember bele kell, hogy nyaljon a kis plastikába, és annak a művészettörténeti vonatkozásaiba is. Sokan azt gondolják, hogy ez nem egy művészeti ág, hát a pénzérméken edződtek a legjobb szobrászművészek valaha a régi századokban, és azért egy magára valamit is adó szobrász, az az élete során érmeket is szokott készíteni, és a kis plastikában is kipróbálja magát.
azt kell, hogy mondjuk, hogy egy igazán tehetséges szobrász, tehát sokoldalú, és ahogy itt a mögöttem kiállított anyag is mutatja ezt, Géza édesapja is ilyen tehetséges szobrászművész volt, akivel volt szerencsém egyszer még a 90-es években Gézáék kertjében egyszer találkozni. És én azt gondolom, hogy ha valaki végignézi az itt kiállított anyagot, vagy egy kicsit utána néz, hogy ki is volt Nagy Géza, akinek a szobrai a fővárosban kevéssé, ám de vidéken nagyon sok helyen találhatóak, akkor rögtön el kell azt mondani, hogy egy olyan korszakban alkotott, amikor hát egy hármas viszonyulása volt a hatalomnak a művészethez, reméljük, hogy ez nem fog megismétlődni, tiltotta, tűrte és támogatta, és hát bizony ahhoz, hogy valakinek Budapesten jó helyen köztéri szobra legyen, remek kapcsolatokkal kellett rendelkezni az akkori politikai vezetéshez, egészen Acél Györgyig bezárólag. Ez persze nem azt jelentette, hogy a művészeket megakadályozták volna az alkotó folyamatban, inkább csak azt, hogy bizonyos jó megrendeléseket csak azok kaphattak, akik a körön belül voltak, és a körön kívüliek pedig természetesen meg kellett, hogy elégedjenek az ország más részeivel, de ez egyáltalán nem baj, hiszen szerencsére nem csak Budapestből áll Magyarország, hogyha végignézzük Nagy Gézának az alkotásait listaszerűen, akkor látni fogjuk, hogy a magyar történelem, a magyar kultúra, a magyar művészet meg annyi jeles személyiségének készített szobrot, vagy éppen kisplasztikát. Külön említhetném a szívemnek nagyon kedves Horváth Márkot Szigetvárról, ugye ő Szigetvár kapitánya volt, aki egy nagyon fontos történelmi személyiség, vagy Györffy Istvánt, a híres néprajzkutatót, aki nélkül a 20. században nem beszélhetnénk magyar néprajztudományról, és még nagyon sok olyan jeles személyiséget, akik hát azt hiszem, hogy a nemzeti kulturális örökségnek meghatározó alkotói, tudósai, személyiségei voltak. Nagyon szerette a követ, és ezek közül itt látható például 2 tardosi vörösmárvány, ami a kedvencei közé tartozott. Ebből a Mózes az, amit így 3 hét alatt kirázott magából, és egyszerre faragta ki, úgyhogy ez egyik kedvencem, tehát egy csodálatos alkotás. Az ott látható múzse, az a női akt, az pedig sütői mészkő, amit ha lecsiszolunk, az olyan, mintha fehér márvány lenne. A többit általában megcsinálta gipszből, és akkor, hát ha volt pénz, akkor kiöntötte bronzba, és így születtek a kis plasztikák, illetve a fejszobrok, úgyhogy nagyon sok bronz alkotása van.